A modern gasztronómiáról, az új trendekről és a soron következő világversenyek felkészülési időszakairól tartott előadásokon a zsűrizési szempontokkal és elvárásokkal is megismerkedhettek a továbbképzés résztvevői. A szakmai napon a tanulók és profi szakácsok mellett a leendő versenyzők is részt vettek, hogy megismerkedjenek a szakmai újdonságokkal. Mondhatom, egy forradalom van most kialakulóban. Az elmúlt évek során teljes mértékben átlakult a tányérokon megjelent ételeknek a formája, alakja, a megjelenése, az elkészítési módja. Egy komoly új vákum alatt elkészített ételeket prezentálnak mostanában már a szakácsok, és ez a magyar gasztronómiában is egyre jobban betör, és ez nem csak a csúcs gasztronómiában értető, hanem egyre jobban szeretnénk, hogyha a mindennapi életbe, a közétkeztetésbe is, iskoláknál is ez a szerep azért ott legyen mindenütt. A cukrászversenyek tapasztalatairól, valamint a következő egy év felkészülési idejében szükséges teendőkről Erdős Hanna mestercukrász számolt be az érdeklődőknek. Én nyugodtan kimerem jelenteni, hogy ez szinte percről percre változik. Számomra döbbenetes élmény volt, 2008-ban aranyérmet kaptam versenymunkámmal az olimpián, és 2012-ben a következő olimpián ez már nem ért volna, még érmet sem, nemhogy aranyérmet, tehát még a bronzérem szintjét se ütötte meg. Olyan szinten fejlődnek a technikák, az eszközök, az alapanyagok, jönnek be mindenfelől. A versenyzői tudás rengeteget fejlődik, távol-keletiek hatalmas létszámmal, tudással, illetve hatalmas pénzzel mögöttük jönnek a versenyekre, és hát ezekkel föl kell venni a versenyt ahhoz, hogy mi is tudjunk eredményt produkálni. A mestercukrász kiemelte, a legfontosabb, hogy az elkészült versenymunkával meg kell hökkenteni a zsűrit, ami nagyfokú kreativitást és tehetséget igényel a versenyszámok résztvevőitől.